Ďakujem srdečne za veľmi pekný a hodnotný, ucelený úvod. Nagyon szépen köszönöm a bevezető szavakat. Magnificencia pán rektor, excelencia pán nuncius, pán profesor Baláš Šanda, vážené členky a členovia učiteľského zboru Univerzity Sapienza, osobitne aj pani doktorka Kék Emerencia, studentky a studenti, všetci prítomní. Főtisztelendő rektor úr, excellenciás és főtisztelendő nuncius úr, kedves tanárok a Sapiencián, különösen kiemelve dr. Kék Emerencia tanárnőt, kedves hallgatók. Úprimne vám ďakujem za pozvanie na pre mňa veľmi sympatickú univerzitu. Nagyon szépen köszönöm a meghívást erre a számomra nagyon szimpatikus egyetemre, ktorá v dnešnom svete stojí na stráži dôležitých hodnôt, amely a mai világban fontos értékeket őriz. A odpovedá na naliehavé výzvy tejto doby, často sa konfrontujúce s kresťanstvom. És válaszokat ad a mai kor kérdéseire, amelyek gyakran konfrontálódnak a kereszténységgel. Prvé dotyky so svätým otcom Levom XIV. Az új pápa 14. Leó első kapcsolata velünk Podľa môjho názoru naznačujú, že línia pápeža Františka nebude prerušená. Számomra azt jelentik, hogy a Ferenc pápa munkássága nem lesz megszakítva, ale doplnená o tie najlepšie snahy hlbokej a praktickej osobnosti. hanem ki lesznek egészítve az új pápa mély és gyakorlatias személyiségével. A v takomto zmysle jednou z kľúčových úloh, ako aj hovoril pán profesor, z kľúčových úloh cirkvi je a mala by byť pripomenúci skutočnosť a význam svedomia človeka. Ebből a szempontból, különösen támaszkodva tanár úrnak a bevezető gondolataira, nagyon fontos, hogy az egyháznak tanúskodnia kell, és ki kell állnia az emberi lelkiismeret méltósága mellett. Ak vezmeme do rúk klasické dokumenty pápežov, akými je Rerum Novarum či Centesimus Annus, alebo aj novšie dokumenty cirkvi, akými sú Laudato Si alebo Veritatis Gaudium, hogyha kezünkbe vesszük a pápák régebbi dokumentumait, mint Rerum Novarum, vagy Centesimus Annus, vagy a mostani dokumentumokat, mint például a Laudato Si, vagy a Veritatis Gaudium, alebo aj kanonické právo samotné a literatúru písanú pápežmi, vagy magát az egyházi törvénykönyvet, illetve a pápának a megnyilatkozásait. Zistíme, že formácia človeka by mala zasahovať mysel, srdce aj ruky. Tudatosítjuk, hogy az embernek a formációja az értelemre, a szívre és a kézre is ki kellene hatnia. A to, ako ste hovorili, bez aspoň do určitej miery správne formovaného svedomia jednoducho nie je možné. És mindez, ahogy ezt a tanár úr is említette, a lelkiismeret formációjával nélkül nem képzelhető el. A tu sa nachádza jedna z hlavných úloh vysokých škôl popri ich prvých dvoch misiách, to je vzdelávanie a vedeckej činnosti, to je tá tretia misia, čiže vplyv univerzity na spoločnosť. És itt elérkezünk az egyetemek fő feladatához, a két alapvető misszió mellett az oktatás és a tudományos munka, a társadalomra való hatásra. Toto naše dnešné stretnutie si kladie za cieľ upozorniť na cenu ochrany svedomia človeka. A mai találkozónk célja, hogy a lelkiismereti szabadság értékéről gondolkozzunk közösen. A keďže prichádzam zo Slovenska, chcem informovať o našom pohľade na možnosti právnej ochrany svedomia. És mivel Szlovákiából érkezem, szeretném bemutatni a mi, tudniillik a szlovák lehetőségét annak a jogrendben, hogy védjük a lelkiismeretet. Na Teologickej fakulte Trnavskej univerzity v Trnave si uvedomujeme
protichodné sily pôsobiace vo vysokom školstve. A Nagyszombati Egyetem teológiai karán tisztában vagyunk azzal a egymásnak ellentmondó folyamatokkal, amelyekkel találkozunk a felsőoktatásban. Najmä otázky presadzovania pravdy, zachovania autonómie, Különösképpen az igazság melletti kiállás, az autonómia megőrzése, dobrej kompetencie, udržateľnosti výsledkov, činnosti a napokon celkového zmyslu vzdelávania a vedy. a jó kompetenciák, az eredmények, a tudományos munka eredményeinek ápolása és mellettük való kiállás. Viem, že toto smerovanie má a obohacuje svojou špecifickosťou práve vaša univerzita. Tudom, hogy az önök egyeteme is ebben az irányban tevékenykedik. A preto by som rád poskytol matériu na premýšľanie o svedomí a o úlohe univerzít pri jeho pripomenutí a ochrane. Ezért szeretnék pár új támpontot is adni a továbbgondolásra az egyetemek feladatával kapcsolatban, amikor a lelkiismeret szabadságáról és védelméről beszélünk. Ak dovolíte, len na odľahčenie som chcel premietnúť dve fotografie. Hogy így bevezetőül, hogy egy kicsit így könnyedebben kezdjem, két fényképet szerettem volna megosztani önökkel. Lebo sa mi veľmi páči toto dieťatko. Mert nagyon tetszik nekem ez a kisgyerek. O tom nepochybujeme, že sa hodí ako vyfotené na, nazval som to model ideálneho ľudského svedomia. Arról bizonyára senki sem kételkedik, hogy megfelelő modellként használhatjuk az emberi lelkiismeret kapcsán. To je 100% deficit všetkých hlavných hriechov. Hogy valójában hiányzik belőle az alapvető bűnöknek a 100%-a. Mám to trošku vedecky podopreté aj Gregoriom I. a Tomášom Akvinským. Hogy mindezt azért egy kicsit teológiailag is, szakmailag is alátámasztottam, ezért föltöntettem ott a Nagyszent Gergely pápa, illetve a Kivinői Szent Tamásnak a forrását. A je to teda 100% prítomnosť všetkých cností. És valójában 100%-ot, az erények 100%-a is jelen van ebben a tekintetben, ebben a babában. Tu už by som mohol skončiť, ale ako právnik idem na tie menej podstatné veci. Itt akár be is fejezhetném, de mint jogász folytatom a nem annyira fontos dolgokkal, kérdésekkel. Ochranu svedomia možno vnímať z viacerých uhlov pohľadu. Igen, hölgyeim és uraim, a lelkiismeret védelmét több szempontból ragadhatjuk meg. Toto zamyslenie sa koncentruje na pohľad medzinárodného práva. Az előadásom a nemzetközi jog szempontjából ragadja meg a kérdést. Presnejšie na zmluvy medzi štátmi a Svetou stolicou. Pontosabban az egyes államok és a Szentszék között létrejött egyességekre, ktoré právne garantujú slobodu svedomia ako základné ľudské právo. Amelyek jogilag is garantálják a lelkiismereti szabadságot, mint alapvető emberi jogot. Bilaterálne medzinárodné zmluvy sú vždy silnejšou ochranou týchto práv, než zákon prijatý v parlamente, nie je ich totiž možné jednostranne rušiť a meniť. A bilaterális, kétoldalú nemzetközi szerződések mindig erősebb jogi védelmet biztosítanak, mint egy országgyűlésben meghozott döntés vagy elfogadott törvény, mert a nemzetközi jog szerint ezeket az egyességeket nem lehet egyoldalúan változtatni, illetve fölmondani. Pred pohľadom medzinárodného práva predsa však najprv pripomeniem pohľad cirkvi na základné aspekty svedomia. Még mielőtt rátérek a nemzetközi jog által meghatározott kérdéskörre, szeretném fölidézni az egyház tanítását a lelkiismerettel kapcsolatban. Sú to základné veci a tu ich nechcem opakovať. Aj v katechizmus katolíckej cirkvi je definované morálne svedomie.
Ezek alapvető dolgok, amelyeket nem szeretnék itt is ismételni. A katolikus egyház katekizmusában is meg van fogalmazva, hogy mit értünk az erkölcsi lelkiismeret alatt. Ako judicium rationis, ktorým človek poznáva morálnu ako z konkrétneho činu, ktorý hodlá vykonať, či práve koná, alebo už vykonal. A človek je povinný vo všetkom, čo hovorí a robí, verne sa pridržať toho, o čom vie, že je spravodlivé a správne. A katolikus egyház katekizmusából idézve, az erkölcsi lelkiismeret, az értelem ítélete, aminek segítségével az emberi személy fölismeri egy konkrét, következő folyamatban lévő, vagy már megtett, cselekedet erkölcsi minőségét. Az embernek mindenben, amit mond és tesz, hűségesen követnie kell azt, amit igaznak és helyesnek tud. A základy právnych výhrad vo svedomí A lelkiismereti ellentmondás, vagy az emberi szabadság a jog szempontjából. Nájdeme takisto v katechizme. Ezt is megtaláljuk a katekizmusban. Podľa ktorého je človek alebo občan vo svedomí viazaný neriadiť sa predpismi občianskych autorít, amely szerint az ember, vagyis az állampolgár lelkiismerete kötelezi őt arra, ak sú tieto predpisy v rozpore s požiadavkami morálneho poriadku, hogy ne engedelmeskedjék a polgári hatóságok előírásainak, amikor ezek ellentkeznek az erkölcsi rend követelményeivel. So základnými ľudskými právami alebo s učením evanjelia. A személyek alapvető jogavival és az evangélium tanításával. Odopretie poslušnosti občianským autoritám, a polgári hatóságokkal szembeni engedetlenséget, keď ich požiadavky odporujú požiadavkám správneho svedomia, amikor a hatóságok követelései ellenkeznek a helyes lelkiismerettel, má svoje odôvodnenie v rozlišovaní medzi službou Bohu a službou politickému spoločenstvu. Az Isten szolgálata és a politikai közösség szolgálatok közötti megkülönböztetés igazolja. Dovolím si v skratke vysvetliť pohľad na svedomie, ktoré sa odráža neskôr v aj bilaterálnych zmluvách so Svetou stolicou. Bevezetőben először összefoglalnám a lelkiismeretnek a definícióját úgy, ahogy a Szentszékkel kötött megállapodásban is szerepel. Áno, svedomie je vysvetlené buď v katechizme, v kanonickom práve, v učení cirkvi. A lelkiismeretet definiálják, magyarázzák a katolikus egyház katekizmusában, jogi szempontból is. Ale aj právnici sa snažia o svoje definície. Az egyházi jog szempontjából, de a világi jogászok is próbálják definiálni a lelkiismeretet. Možno jedna z nich je tu, že je to dynamický imperatív správania sa človeka, opierajúci sa o určitý normatívny systém, tvoriaci jeho personálne presvedčenie. Talán az egyik megfogalmazás lehet, hogy a lelkiismeret az emberi viselkedés kategorikus imperatívusza egy olyan normatív rendszerre támaszkodik, amely az egyén személyes meggyőződését alkotja. Sloboda svedomia má polohy forum internum a forum externum, to je známe. A lelkiismereti szabadságnak két formája van, a belső és a külső, a forum internum és a forum externum, ez mindenki számára világos. Forum internum znamená možnosť človeka mať svoj vlastný imperatív správania sa. A forum internum az egyén lehetősége arra, hogy független és személyes viselkedési imperatívusszal rendelkezzen. Ennek alapja lehet a vallási meggyőződés, a hit, vagy olyan etikai normák, amelyek nem kapcsolódnak valláshoz, továbbá tilos ezt a jogot megsérteni az egyén beleegyezése nélkül. Forum externum je už nielen mať, ale správať sa podľa toho. A forum externum ez nem csak az, hogy az enyém, hanem már szerint is viselkedek. Úgyhogy ez az ember lehetősége arra, hogy a saját lelkiismeretének megfelelően cselekedjen egyéni és független erkölcsi irányelv alapján, amely származhat vallási meggyőződésből, hitből, vagy olyan etikai elvekből, amelyek nem kötődnek valláshoz. Mnohé kruhy dnes pripomínajú aj toto. Többen erre is hivatkoznak manapság.
že obidve fórum internum aj externum možno vnímať aj slobodu nevyznávať žiadne náboženstvo. Hogy a lelkiismereti szabadság magába foglalja azt a meggyőződést is, hogy nem vallok semmilyen vallás sem. És így ennek megfelelően a saját lelkiismerete alapján cselekedhet. Často sa spomína, sme pri výhradách vo svedomí, často sa spomína výraz výhrady vo svedomí. Nagyon gyakran emlegetik a lelkiismereti okokból történő megtagadáshoz való jogot. Tu je asi tá definícia, vás poprosím. Itt valójában láthatjuk a definíciót, hogy a személyes döntés, amely a lelkiismeretben felmerülő konfliktust azért oldja fel, hogy az egyén jogi kötelezettsége és az egyházak vagy vallási közösségek, illetve nem vallásos etikai normák szerint szubjektíven meghozzon egy elutasító döntést. Právo na výhradu vo svedomí, to bola výhrada vo svedomí, a právo na výhradu vo svedomí. Ami elhangzott, ez valójában, hogy mit jelent a lelkiismereti okokból történő megtagadás, de hogyan kerül ez valójában, hogy az embernek joga van hozzá, a jogi szempontból. Ugye itt jogszerű lehetőség arra, hogy az egyén elutasítsa az adott jogi kötelezettséget az általa hozott döntés alapján, anélkül, hogy jogi szankciókkal kellene szembenéznie. A lelkiismereti szabadság sérthetetlenségének elve felülírja a jog általánosságának elvét. V bilaterálnych zmluvách s cirkvami a náboženskými spoločnosťami, respektíve so Svetou stolicou, a potom na Slovensku máme ďalších 16 registrovaných cirkví a náboženských spoločností. A kétoldalú szerződések az egyházakkal, illetve aztán a vallási közösségekkel, de a szentszékekkel is. Itt megegyezte a tanár úr, hogy Szlovákiában 16 bejegyzett vallási közösség van. Tieto zmluvy upravujú len právo na výhradu vo svedomí, ktorého základom je náboženské presvedčenie. Ezek valójában csak azt határozzák meg, hogy mikor mondhatunk ellent egy jogi meghatározásnak vagy kötelességnek a lelkiismeretünkre való hivatkozás alapján. Dôležité je, že viacero medzinárodných zmluv a ústav štátov sa zaoberá alebo upravuje ľudské právo, ktoré sa týka slobody svedomia. Ugye az a fontos, hogy különböző államok, illetve belső jogi rendje szerint, illetve a nemzetközi szerződésekben és a Szlovák Köztársaság alkotmányában is alapvető emberi jognak minősül a lelkiismereti okból történő megtagadás. Tu chcem poukázať na spojitosť medzi svedomím a náboženstvom. Itt rá szeretnék mutatni az összefüggésre a lelkiismeret és a vallás között. Pretože napríklad Slovenská ústava, ale sú to aj iné ústavy, például a Szlovák Köztársaság alkotmánya, de más országok alkotmánya is, považuje myslenie, svedomie a náboženstvo za jedno ľudské právo. Hogy a gondolkozást, az értelmet és a lelkiismeretet valójában egy emberi jognak tekinti, nem válassza külön. Dovolím si teraz len krátko, aby sme nespotrebovali čas, poukázať na to v rôznych dokumentoch. Most erre szeretnék rávilágítani röviden különböző dokumentumokban. Rovnakú koncepciu, ako vidíte, má Všeobecná deklarácia ľudských práv. Hasonló koncepciót követ az emberi jogok egyetemes nyilatkozata. Čiže jedno právo je myslenie, svedomie, náboženstvo. Hogy valójában egy jog a gondolkodás, a lelkiismeret és a vallásszabadság. Medzinárodný pakt o občianskych a politických právach rovnako. A polgári és politikai jogok nemzetközi egyezményének okmánya is hasonlóképpen jár el, hogy mindenkinek joga van a gondolkodás, a lelkiismeret és a vallásszabadsághoz. Podobne Európsky dohovor o ochrane ľudských práv a základných slobod, znovu, myslenie, svedomie, náboženské vyznanie je jedno právo. Ugyanígy az emberi jogok és alapvető szabadságok védelméről szóló Európai Egyezményben a gondolkodás, a lelkiismeret és a vallásszabadság az egy jogot jelent. Hovoril som už tu je citácia Slovenskej ústavy. Már említettem a Szlovák Köztársaság alkotmányát, és itt láthatjuk, illetve olvashatjuk egy idézetet belőle.
Ale aj v rámci, môžeme ísť ďalej, ale aj v rámci Európskej únie Charta základných práv má identické znenie. De ugyanígy, hogyha megnézzük az Európai Unió alapjogi kartáját, akkor ugyanezt a megfogalmazást találjuk. Navyše dáva možnosť považovať výhrady vo svedomí za súčasť právnych poriadkov členských štátov. Itt még egy plusz adalékot olvashatunk, az azt, hogy megengedi az egyes tagállamoknak, hogy lelkiismereti okokból való megtagadást a saját jogrendjükbe bedolgozzák. Podľa analýzy judikatúry Európskeho súdu pre ľudské práva, hogyha megnézzük az Európai Tanács Emberi Jogok Bíróságának döntéseit, sa nerozlišuje medzi výrazom svedomie a presvedčenie, hogy nem különböztetik meg a vallási meggyőződés és a lelkiismeret közti különbséget. Hovorím to preto, lebo sloboda svedomia je neoddeliteľnou súčasťou slobody náboženstva. Ezt főleg azért említem meg, mert a vallási meggyőződés az elválaszthatatlan a vallásszabadságtól. A keďže sloboda náboženstva je prvým cieľom úpravy bilaterálnych zmluv so Svetou stolicou, és mivel a szentszékkel kötött bilaterális egyezményekben valójában a vallásszabadság az egyik fő szempont, mala by byť aj sloboda svedomia podľa nášho názoru takto upravená. A tanár úr véleménye szerint ugyanígy a lelkiismereti szabadságról is rendelkeznie kellene külön. Dovolil som si len veľmi kratučko prezentovať znaky medzinárodnoprávnej subjektivity Svätej stolice. Nagyon röviden összefoglalja a Szentszék nemzetközi jogi alanyosságának a jeleit a nemzetközi jog szempontjából. Ktoré síce sú už dnes známe, ezek manapság már mindenki előtt nyilvánosak, ale stále sa stretávam s myšlienkou subjektivity Svätej stolice s nepochopením na slovenských univerzitách. De mind a mai napig találkozom Szlovákia egyetemében azzal a gondolattal, hogy nem értik, hogy a Szentszéknek miért van nemzetközi jogi alanyossága. Najmä vtedy, keď argumentujeme, že so Svätou stolicou sú uzavreté medzinárodné zmluvy, ktoré sú také ako každá iná. Főleg akkor, amikor arra hivatkozunk, hogy a Szentszékkel pontosan olyan bilaterális nemzetközi szerződéseket kötöttünk, mint az összes többi állammal. Nincs köztük különbség. Tu znovu chcem trochu odľahčiť. Itt újra egy kicsit könnyíteni szeretnék a témán. Ale ukázať vám, aký som bol fešák, keď som bol mladý. Meg szeretném mutatni, hogy mennyire jóképű voltam, mikor fiatal voltam. To je podpis našej základnej zmluvy so Svätou stolicou v roku 2000. Ez a kép akkor készült, amikor a Szlovák Köztársaság aláírta a Szentszékkel az alapszerződést. Pán nuncius tam všetkých pozná, samozrejme. A nuncius úr valójában mindenkit ismer, aki a képen szerepel. Aj sa tam nachádza, myslím, že? Meg is kereshetjük őt ezen a képen, úgy gondolom, hogy ő az. No, na Slovensku máme uzatvorené so Svätou stolicou 3 zmluvy. Szlovák Köztársaság a Szentszékkel 3 szerződést írt alá. Tie, ktoré vidíte. Azok, amiket olvashatunk. A paralelne sme uzatvárali zmluvy s ďalšími registrovanými cirkvami. És párhuzamosan a Szentszékkel aláírtuk a regisztrált egyházakkal és vallási közösségekkel is a szerződést. Tie sú textovo takmer identické ako zmluvy so Svätou stolicou. A szöveg szempontjából azonos azzal a szerződéssel, amit aláírtunk a Szentszékkel. Až na niektoré odlišnosti, napríklad nemáme samozrejme s cirkvami diplomatické styky. Hát amiben különbözik vagyis hogy a Szlovákiában regisztrált egyházak és vallási közösségek és a Szentszék
közti szerződés az az, hogy nincs diplomáciai kapcsolat a szlovák állam és a regisztrált egyházak között. To, o čom hovoríme, sú výhrady vo svedomí. Amiről most beszélünk, az valójában a lelkiismereti okból való megtagadás. Ako vidíte v obidvoch zmluvách, aj so Svetou stolicou, aj s inými cirkvami, ahogy láthatják a hallgatóság, össze van hasonlítva valójában a Szlovák Köztársaság és az Apostoli Szentszék közötti alapszerződés, illetve a Szlovákia és a regisztrált egyházak és vallási közösségek között megkötött szerződés. Je uzákonené, že každý má právo uplatňovať výhrady vo svedomí. Szlovákia jogrendjébe vezették azt, hogy mindenkinek joga van a lelkiismeret alapján megtagadni valamilyen előírást. Tu je dôležité slovo každý, ktoré sa nachádza aj v zmluve so Svetou stolicou aj tej ďalšej. Ami fontos az az, hogy mindenkinek joga van hozzá, és ez szerepel a Szentszékkel kötött alapszerződésben, illetve a regisztrált egyházak és vallási közösségekben, szerződésében is. To znamená, že ktokoľvek, kto usúdi, že by mal konflikt vo svojom svedomí, ez azt jelenti, hogy mindenki, aki arra megállapításra jutna, hogy a lelkiismeretével kapcsolatban konfliktusba került, môže aplikovať ktorúkoľvek z týchto dvoch zmluv bármelyik két szerződésre hivatkozhat a namietnúť, že určitá právna povinnosť és megfogalmazhatja, hogy bizonyos jogi kötelezettség je pre ňoho nepriateľná számára elfogadhatatlan. A môže si vybrať vieroučné a mravoučné zásady katolíckej cirkvi, és hivatkozhat valójában a katolikus egyház erkölcsi tanítására, alebo aj inej cirkvi. Vagy más egyház vagy vallási közösség tanítására. Poviem to ešte konkrétnejšie. Még konkrétabban fogalmazva. Niekto, kto je príslušníkom židovskej náboženskej obce, hogyha valaki a zsidó közösségnek a tagja, nesmie požívať menej práv, nem birtokolhat kevesebb jogot, ako katolík. Mint egy katolikus. Samozrejme, či niekto použije niektorú zmluvu, buď v nejakom spore pred súdom, alebo v inej situácii, je na tom samotnom človeku. Természetesen mindenkinek jogában áll eldönteni, hogy például egy jogi folyamatban hivatkozik-e ezekre a szerződésekre vagy megállapodásokra. Uvedomujem si, že tu vzniká množstvo otázok. Tisztában vagyok vele, hogy itt valójában nagyon sok kérdés merül fel. To je už na diskusiu potom. De ez már valójában inkább a beszélgetésnek, a diszkusziónak a része. Chcem ale upozorniť na tú druhú vetu. Föl szeretném hívni a figyelmet valójában a második mondatra. Pretože tieto otázky práve mala vyriešiť osobitná medzinárodná zmluva, v budúcnosti uzavretá medzi Svetou stolicou a Slovenskou republikou. Hogy az volt a terv, hogy lesz egy újabb szerződés, ami kibontja ezt a kérdést, és pontosítja. A potom v druhom odseku aj medzi Slovenskou republikou a inými cirkvami. És valójában aztán a második bekezdés, a regisztrált egyházak és vallási közösségek, ez erről rendelkezik. Toto voláme v medzinárodnom práve nesplnený medzinárodnoprávny záväzok. Toto voláme v medzinárodnom práve a nemzetközi jogban ezt valójában úgy nevezzük, hogy nesplnený medzinárodnoprávny záväzok. Hogy a nemzetközi jogból eredő kötelezettséget nem hajtották végre. To je argument, ktorý predkladáme každej vláde, že by sa k tomu mala vrátiť. Ezt valójában az összes hivatalban lévő kormánynak fölhívjuk a figyelmét, hogy erre vissza kellene térni, erre a kérdésre. Trochu prejdem k podstate toho, čo by takáto zmluva mohla alebo mala upravovať. Most áttérnék arra, hogy ennek a új szerződésnek, új megállapodásnak mit kellene tartalmaznia.
To je ten tretí bod. Főleg a harmadik pontról van szó. Čiže právo každého odmietnúť konanie, ktoré je nezlučiteľné s princípmi učenia cirkvi alebo náboženských spoločností. Valójában, hogy mindenki jogosult elutasítani olyan cselekedetet, amely összeegyezhetetlen az adott egyház vagy vallási közösség tanításával. Oboznámil som sa pozorne s rôznymi medzinárodnými zmluvami. Alaposan tanulmányoztam különböző nemzetközi szerződéseket. A najbližšie vysvetlenie tomuto právu som našiel és a legpontosabb és a legérthetőbb magyarázatot ott találtam. v Medzinárodnom pakte o občanských a politických právach. A nemzetközi megállapodás a politikai és emberi jogokról, hogy senkit nem szabad olyan kényszernek alávetni, amely korlátozná vallásának vagy meggyőződésének szabad megválasztásához vagy elfogadásához való jogát. Pretože konanie, ktoré není zlučiteľné s princípom učenia cirkvi, mert az a cselekedet, amely összeegyezhetetlen az egyház tanításával, je možné vynútiť od človeka len donútením. Mert ezt valójában csak ki lehet kényszeríteni az egyénből. A samozrejme, že narušuje slobodu vyznávať učenie určitej cirkvi. És ez sérti azt, hogy az egyház tanítását valaki magáévá teszi és vaj. Tu je záver toho, čo znamená právo na výhradu o svedomí. Ez valójában összefoglaló annak, hogy mit jelent az, hogy a lelkiismereti szabadságból eredően valamitnek ellent mondunk. Má 4 charakteristiky. 4 karakterisztikája, jellemzője van. Čiže odmietnutie určitej právnej povinnosti, valójában valamilyen államnak a jogi rendjének ellent mondani, vagy lemondani róla, ktorá je v rozpore s učením cirkvi, amely ellentmond az egyház tanításának. Nesmie vyvolať negatívne právne následky, és ennek nem szabadnia előidéznie negatív jogi lépéseket. A svojou podstatou ide o aplikáciu, implementáciu ústavného aj medzinárodného základného ľudské práva na ochranu svedomia. És ez valójában olyan súlyos elvekkel ütközik, amelyeket az állam által elismert egyház vagy vallási közösség tanítása képvisel. Tento princíp je tzv. Core right, to znamená, že sa musí aplikovať, je to najvyššia právna sila, pri základnom ľudskom práve aplikuje sa v čase napríklad mimoriadnych situácií aj vojny. Ez tehát az alkotmányos és nemzetközi jogi alapú lelkiismereti szabadság, az úgynevezett core right, ennek gyakorlati érvényesítése, amely a legmagasabb jogi erővel bíró nemzetközi jogok közé tartozik, még háború idején is. Týmto vysvetlením podstaty práva na výhradu vo svedomí ezzel a megvilágításával a lelkiismereti joghoz való kapcsolatunknak argumentujeme v právnom a najmä politickom prostredí. Ezt a megfogalmazást, illetve ezt az elképzelést a jogi és politikai környezetben is használjuk. Prosíme, aby politici a tí, ktorí rozhodujú o prijatí právnych noriem, kérjük, hogy a politikusok és mindazok, akik a jogi, illetve törvényi fogalmaznak, illetve hagynak jóvá, prísne rozlišovali, alebo snažili sa rozlišovať, hogy törekedjenek arra, hogy különbséget tegyenek, že tu nejde o zákazy a príkazy, alebo popieranie meritorných otázok, hogy itt nem parancsolásról, vagy ellentmondásról, vagy nagyon fontos kérdéseknek a nem elfogadásáról van szó. Že neprinášame na politickú scénu záväzky vyjadriť názory na... És hogy nem az a célunk, hogy a politikai térbe ellentmondást vigyünk. Na aborty, eutanáziu, na všetky etické otázky. Például az abortuszra, vagy az eutanáziára, vagy ilyen etikai, kulturális kérdések kapcsán. To nech upravujú iné vnútroštátne zákony. Ezeket valójában belső törvényi rendelkezések határozzák meg.
a že pri výhradách vo svedomí ide len o právne garantovanie a stabilizáciu možností odmietnúť konať v rozpore s vlastným svedomím. Itt valójában az lenne a célunk, hogy megfogalmazódjon, illetve törvényi erőre emelkedjen az, hogy van lelkiismereti szabadság, és a lelkiismeretünk alapján megtagadhatunk bizonyos cselekedeteket. Je známe, že v roku 2006 ismeretes, hogy 2006-ban tu na Slovensku bol návrh takejto zmluvy. Szlovákiában már volt egy ilyen törvénytervezet. A vyvolal také rozpory v slovenskej vláde, de olyan ellentmondásokhoz vezetett a kormányon belül, že tá skončila. Hogy valójában a kormány lemondott. Príčinou toho bolo trochu aj to, ennek oka az is volt, že návrh tej zmluvy bol príliš konkrétny a podrobný, hogy maga a törvénytervezet nagyon konkrét és alapos volt. A chcel riešiť všetky podrobnosti, ktoré sa týkali praktického uplatňovania výhrad vo svedomí. És annyira részletekbe ment bele a lelkiismereti okokból való megtagadásban. Preto v súčasnosti sa pracuje na inej koncepcii zmluvy. A napjainkban más törvényjavaslaton dolgozunk. Pričom sa kontaktujú vplyvné politické kruhy. Miközben felvesszük a kapcsolatot befolyásos politikai körökkel. A tá koncepcia zmluvy sa týka úpravy právnych podmienok výkonu slobody svedomia. És ez valójában a mostani törvényjavaslat. Síce vo vnútroštátnom právnom poriadku. A Szlovákián belüli jogrendszerben lenne kibontva. Najmä rôznych zákonov. Különböző törvények szerint. Ale s tým, že bilaterálne so Svetou stolicou a inými cirkvami. De azzal a szándékkal, hogy a Szentszékkel és más regisztrált egyházakkal by sa naplnil ten medzinárodný záväzok uzavrieť takú zmluvu. Valójában a nemzetközi kötelezettségeknek eleget tenne Szlovákia. Uzavretím zmluvy, ktorá sa bude koncentrovať. És olyan szerződést kötnénk, amely arra összpontosítana. Na princípy viery a mravov. A hit és erkölcstani normák megközelítéséből, ktoré cirkvi považujú za podstatné, amelyeket az egyházak fontosnak tartanak, a štát by sa mohol zaviazať, alebo mal zaviazať v tejto novej zmluve rešpektovať tieto princípy vo vnútroštátnom právnom poriadku. És az állam pedig a nemzetközi szerződés alapján elfogadná azt, hogy tiszteletben tartja, illetve a szlovák jogrendbe beemeli ezeket. Tým sa zároveň reaguje na námietky. Így valójában reagálunk azokra az ellenhangokra, že ak by sa podrobne upravili tieto práva na výhradu vo svedomí, hogyha nagyon aprólékosan és tételesen meg lenne fogalmazva a törvényben a lelkiismerethez való jog, hogy ellentmondjunk valamilyen kötelezettségnek. Už v priamo aplikovateľných medzinárodných zmluvách. Főleg úgy, hogy egy nemzetközi szerződésben bontanánk ezt ennyire aprólékosan ki. Vychádzalo by sa len z náboženských princípov. Valójában csak ez egyház tanításából indulnánk ki. Ktoré nezdieľajú všetci občania Slovenskej republiky. És ezeket az egyház tanítását valójában nem fogadja el Szlovákia minden állampolgára. Princípy viery a mravov samozrejme navrhnú cirkvi a tie sa môžu dohodnúť so štátom. Ugye az erkölcsi és vallási normákat, azokat az egyházak hozzák, és azban meg tud egyezni az állammal az egyház. Tie princípy sa budú chrániť v zákonoch. És ezeket az alaptételeket a törvény védeni.
Čo však nevylučuje v týchto zákonoch aj iné princípy, ktoré nevychádzajú z náboženského učenia. De ez nem zárja ki azt, hogy ugyanezek a törvények nem csak vallási és etikai normákból, az egyházak vallási és etikai normájából induljon ki, hanem más normák is megjelenhetnének. Jadro toho textu, ktorý by bol v tej zmluve novej, hogy az új törvény javaslatnak a magja, by mohol znieť asi takto. hát körülbelül így hangozhatna. To by sme mohli prečítať. Hogy a szlovák köztársaság kötelezettséget vállal arra, hogy jogrendjében meghatározza azokat a módokat és feltételeket, amelyek alapján tilos lesz a kötelezettségek jogi kikényszerítése, amennyiben az ellentétes az szerződésben meghatározott elvek védelmével, úgy, hogy megmaradjon a lelkiismereti szabadság lényege és értelme, mint alapvető emberi jog. To posledné zachovanie podstaty a zmysly základného ľudského práva Az utolsó része, hogy megmaradjon a lelkiismereti szabadság lényege és értelme, mint alapvető emberi jog, je prevzatý z nášho ústavného princípu. valójában ez a Szlovákia alkotmányos berendezkedéséből lett beemelve. Teraz veľmi krátko sa zmienim o princípoch, ktoré by sa mohli dohodnúť v tých zmluvách. Most nagyon röviden ejtenék pár szót azokról a principiumokról vagy alapvetésekről, amelyeket ezek a szerződések tartalmazhatnak. To je len fakultatívny výpočet. Hogy ez csak ilyen fakultatív felsorolás. Možno, že len prečítam ugye ez ten nápis. alkalmazható lehetne a szerződés ugye az egészségügyi dolgozókra, az intézményekre, valamint a betegekre, ami következők megtagadását tenné lehetővé, orvosi ajánlás, gyógyszerek felírása, terjesztése, és olyan gyógyszerek, eljárások alkalmazása, illetve olyan beavatkozások végzése, vagy azokban való közreműködés, amelyek elsődleges célja a terhesség mesterséges megszakítása annak bármely szakaszában, vagy a természetellenes halál előidézése. Môžeme si jeden po druhom. Princíp úcty k ľudskému životu. Ugye ez ugyanúgy hasonlóképpen lehetne alkalmazni az emberi élethez való tisztelet megközelítéséből, úgyhogy a mesterséges vagy úgynevezett asszisztált megtermékenyítés, genetikai beavatkozások, eugenikus jellegű eljárások, emberi embriók klónozása, sterilizáció. Ugyanúgy alkalmazható lenne ez az elv a pedagógusokra, szülőkre, gyerekekre, iskolákra, valamint a nyilvánosságra. Itt a szabadság különösen a következő területeken érvényesül, az oktatás, ajánlások megfogalmazása, fiatalok felvilágosítása az egészségügyi, etikai kérdéskörben, amelyekkel kapcsolatban az egyházak tanítása világos normákat állít fel. Ugyanúgy lehetne ezt az elvet alkalmazni a jogászokra, lelkészekbe, örökbefogadással vagy a gyermekgondozással foglalkozó intézményekre, de ugyanúgy a teljes nyilvánosságra. A alábbi tevékenységekre térhetnének ki ügyvédi, bírói, gyámhatósági és gyámügyi feladatok ellátására, különösen olyan esetekben, amikor azok érintik a házasság természetes intézményének védelmét, illetve a gyerekek keresztény elvek szerinti nevelését. Ugyanúgy lehetne alkalmazni ezt az elvet a lelkipásztorokra, valamint olyan személyekre, akik lelkipásztori szolgálattal megbízottként hasonló tevékenységet végeznek. A védelem kiterjed minden olyan szóban vagy írásban átadott bizalmas közlésre, amelyet az érintett személy kifejezetten titoktartás feltételével bízott rá a lelkipásztori szolgálattal megbízott személyre. Ez az elv felmentést adna a vallomástételi kötelezettség alól, akár polgári vagy akár büntetőjogi eljárásban, olyan információk esetében, amelyek a gyónási vagy éppen a lelkipásztori titok körébe tartoznak. Ugyanezt az elvet lehetne alkalmazni az üzletekre, hadseregre, iskolákra és egyéb intézményekre, és különösen a vallási szertartások végzésére, illetve a vallási szimbólumok használatára a nyilvános helyeken. To je všetko. Rád by som k tomu krátko dodal.
Nagyon röviden még hozzátenném, že niektoré z tých možností už dávajú naše zákony teraz. hogy a felsorolt lehetőségek közül már a Szlovákia jogrendjében beemeltek párat közülük. Napríklad právo nezúčastňovať sa na abortoch. Például az abortuszon való részvétel megtagadását. Manželstvo ako zväzok muža a ženy máme priamo v ústave Slovenskej republiky. A férfi és a nő kizárólagos kapcsolatát, mint házasságot, azt már beemelték a szlovák köztársaság alkotmányába. A ochranu duchovného alebo kňaza v súvislosti so spovedným tajomstvom. És ugyanúgy a pap védelme a gyónási titokkal kapcsolatban. Alebo s verejnou informáciou mimo spovede. Vagy nyilvános információ, amihez a gyónáson kívül jutott. Máme už upravenú v našom trestnom zákonodárstve aj civilnom. Ezt már jogilag szabályozták a büntetőjogi és a polgárjogi törvénykönyvben. S tým, že spovedné tajomstvo je chránené absolútne. Úgy, hogy a gyónási titok teljesen védve A van. tajomstvo zverenej informácie relatívne. És a gyónáson kívül szerzett vagy hozzájutott információ az relatív módon van védve. Absolútna ochrana spovedného tajomstva znamená, A gyónási titok abszolút védelme azt jelenti, hogy že keď sa duchovný dozvie o tom, čo už bolo spáchané, hogyha a lelkipásztor tudomást szerez arról, amit már megcselekedtek, a nerobil by to v rámci spovede, és ezt nem a gyónáson belül történne, bol by to rozhovor občana s občanom, povedzme, például állampolgár és állampolgár közti beszélgetés lenne, tak a neoznámil by to orgánom činným v trestnom konaní, hogyha ezt nem jelenteni a rendőrségen, išlo by o trestný čin neoznámenia trestného činu. valójában megsérteni a törvényt, mert nem jelentette a tudomására jutott bűncselekményt. V prípade, že by sa mimo spovede niekto dozvedel o tom, že sa chystá spáchanie trestného činu, Ha gyónáson kívül tudomására jutna, hogy ezt tervezi, hogy megcselekszi, a ten, čo sa to dozvedel, by to neoznámil orgánom, és hogy az, akinek ez tudomásra jutott, nem fordulna a rendőrséghez, išlo by o trestný čin neprekázania trestného činu. akkor valójában a bűncselekmény megakadályozásának vétségébe esne. Rovnaké princípy platia v civilnom konaní pre svedka. Ugyanez az elv működik valójában a tanú számára is egy polgárjogi eljárásban. Čiže kňaz, keď sa dozvie, že nejaký trestný čin bol spáchaný, alebo chystá sa niekto spáchať trestný čin, nemá povinnosť to oznamovať orgánom činným v trestnom konaní. Úgyhogy összefoglalva, hogyha papnak tudomására jut a gyónás keretén belül, hogy valaki valamilyen bűncselekményt megtett, vagy tervezi, hogy megteszi, akkor nem vonatkozik rá az a kötelesség, hogy följelentést tegyen. V prípade zvereného tajomstva mimo spovede, hogyha gyónáson kívül történik mindez, je duchovný chránený len pri neoznámení trestného činu. Čiže už spáchaného. Je chráněný? Áno, je chránený. Takže vykonal a neoznámí a je chránený. Áno. Hogy ebben az esetben, hogyha valaki bűncselekményt hajtott végre, és mindez gyónáson kívül jut a lelkipásztorhoz, mint információ, akkor védve van. Ale ak sa dozvie, že bude spáchaný trestný čin, de hogyha az jut tudomására, hogy valaki tervezzi végrehajtani a bűncselekményt, a nie je to spoveď, és nem gyónáson belül történik mindez, je povinnosť oznámiť to, inak spácha trestný čin. akkor köteles feljelentést tenni, különben bűncselekményt követel. To je taká zaujímavá kapitola. Hogy ez egy ilyen érdekesség. Posledná časť, už ktorou by som skončil, És most elérkeztünk valójában az előadásom
utolsó fázisába, és aztán befejezném. Je argumentácia, ktorá sa počas tých rokov vypracovala v prospech prijatia takéto zmluvy. Valójában olyan indokokat hozok, amelyek alátámasszák azt, hogy mennyire fontos lenne egy ilyen szerződést megkötni. Ja by som si dovolil to veľmi skrátiť, len poviem určité heslá. Hogy nagyon röviden szeretném ezt így bemutatni. Prvý argument je tam medzinárodno-právny záväzok. Az első, ami amellett szól, hogy köttessen meg egy ilyen szerződés, az az, hogy nemzetközi kötelezettséget vállalt erre Szlovákia. Druhý argument je to, že ak právo ignoruje to, že niekto nebude konať v rozpore so svojím svedomím, hogyha a jog nem vesz tudomást arról, hogy valaki a saját lelkiismerete ellen fog cselekedni, a ponecháva aj vo vážnych prípadoch takýto konflikt, és hogyha a jog fenntartja ezt az ellentmondást, ohrozuje to, hovoríme, funkčnosť práva, to znamená, ohrozuje to fungovanie právneho poriadku. Valójában azt eredményezi, hogy nem lesz végrehajtható a törvény. Tretí argument je, že najviac ucelené a akceptované systémy morálnych princípov sa nachádzajú v učení cirkví. A harmadik, amit kiemelnék, az az, hogy a legtisztábban és fogalmilag legjobban kidolgozott és elfogadott az egyház tanítása erkölcsi szempontból. V súlade s demokratickým princípom by sa práve tieto nemali obchádzať. Hogy a demokrácia elvei alapján ezeket a kidolgozott erkölcsi elveket, fogalmakat nem hagyhatjuk figyelmen kívül. Ak väčšina obyvateľov krajiny má nejaké zvierovyznanie. Főleg abban az esetben, hogyha az állampolgárok bizonyos része vagy többsége valamilyen vallási közösséghez tartozik. Štvrtým argumentom je, že štát deklaruje, že medzi štátom a cirkvami existuje partnerský vzťah. A negyedik ilyen indok az az, hogy az állam abból indul ki, hogy a közte és az egyházak között partnerségi kapcsolat van. Štát zabezpečuje materiálnu stránku života, cirkev transzcendentnú alebo duchovnú. Hogy az állam biztosítja az élet számára a materiális részét, az egyházak pedig a transzcendenciát. Zmluva medzi týmito dvomi subjektmi vyjadruje najlepšie partnerský vzťah, lepšie než jednostranné zákony v parlamente. Hogy valójában a kölcsönösen megkötött megállapodások és a törvények azt fejeznék ki, hogy ez a kettő összefügg sokkal jobban, mint hogyha az állam önállóan rendelkezik ezekről a kérdésekről. Ďalším argumentom je, že zmluva takto najlepšie vyjadruje ústavnú ochranu svedomia ako základného ľudského práva. Következő gondolat vagy indok az lenne, hogy egy ilyen bilaterálisan megkötött szerződés vagy megállapodás a vallásszabadságot és a lelkiismereti szabadságot nemzetközi jog szintjére emel. Pretože toto je v partnerskom vzťahu medzi teda občanmi štátu, keď už idem na nižšiu rovinu, občanmi štátu a veriacimi občanmi štátu a štátom. Hogyha visszalépünk egy szintet, akkor ez valójában kifejezni azt, hogy a hívő emberek és az állam kapcsolata. Základná podmienka fungovania štátu. És ez is partnerségként működik, és ez a kapcsolat valójában az állam működésének egyik legfontosabb elve. Takéto zmluvy, hovorím v množnom čísle, ilyen megállapodások többes számba fogalmazok, umožnia lepšiu špecifikáciu tých princípov, ktoré si môžeme štát s jednotlivými cirkvami dohodnúť. Lehetőséget biztosítanának arra, hogy az összes többi egyházzal, vallási közösséggel megkötött szerződésre alapot biztosítsanak. A odpadajú námietky, že niektorá cirkev si nie je istá, či bola rešpektovaná. És ez valójában arra is választ adna, hogyha egy egyházi közösség nem biztos abban, hogy az állam elfogadta őt. Celkom poslednú poznámku mám.
k tomu, že zmluva o fungovaní Európskej únie a legutolsó megjegyzésem az az Európai Unió szerződéséről szól. V článku 351 a 351. cikkely ustanovuje, že toto, prosím. Úgy fogalmaz, hogy a szerződések rendelkezései nem befolyásolják azokat a jogokat és kötelezettségeket, amelyek 1958. január 1-e előtt, vagy a csatlakozó államok számára a csatlakozásuk előtt kötött megállapodásokból erednek, egy vagy több állam és egy vagy több harmadik ország között. Toto vytvára určitú výhodu pre Slovenskú republiku, ktorá sa stala členom v roku 2004. Ez valójában előnyt jelent Szlovák Köztársaság számára, amely 2004 előtt írta alá a szerződést. Pričom základná zmluva aj s článkom 7, miközben az alapszerződés o výhradách vo svedomí a negyedik pont szerint bola publikovaná v roku 2001, takže pred vstupom do Európskej únie, čiže platí pre ňu toto. Úgyhogy valójában Szlovákia számára ez érvényes. Dobre, ja veľmi pekne ďakujem za pozornosť a samozrejme, že ak by boli nejaké otázky, tých otázok máme aj my veľa. Nagyon szépen köszönöm a figyelmet, természetesen, hogyha volnának valamilyen kérdések. Tak možno, že by som prijal... Sok kérdésünk van. Možno by som prijal aj nejaké rady, pretože toto je vec, ktorá je veľmi dynamická vo vývoji teraz. Nagyon örülnék bizonyos felvetéseknek, tanácsoknak, mert ez egy nagyon dinamikus dolog. Kérdezek, azt értjük, hogy a lelkiismereti szabadságot védeni kell. Azt szeretném kérdezni, hogy a visszaélések ellen az állam hogyan tud védekezni. Ha mondjuk Szlovákiában egy muszlim dolgozó közösség azt mondja, hogy ő lelkiismereti okra hivatkozva nem akar adót fizetni, mert az adóból a keresztény templomokat támogatják, akkor ez ellen mit tud csinálni az állam? Tehát hogyan tudja megvédeni a lelkiismereti szabadsága való visszaélés ellen a demokrácia működését? Áno, to je, ďakujem za otázku. Nagyon szépen köszönöm a kérdést. Všetko doteraz, čo sa robilo v rámci koncepcie vzťahu štátu a cirkvi a náboženských spoločností, mindaz, amit eddig tettünk abban az irányban az egyház és a egyházi közösségek, vallási közösségek kapcsolatával, sa robilo na Slovensku v rámci celkovej registračnej koncepcie cirkvi a náboženských spoločností, v rámci registrácie cirkví. Hogy az egyházi közösségeknek regisztrálniuk kellett önmagukat. Na Slovensku je registrovaných 18 cirkví a náboženských spoločností, z toho katolická cirkev je grécko-katolická a rímsko-katolická, takže 16 je iných. A római katolikus és a görög katolikuson kívül 16 egyházi, illetve vallási közösség van regisztrálva, összesen 18. Preto napríklad uzatváranie obidvoch základných zmluv, jednak so Svetou stolicou a jednak so všetkými ostatnými cirkvami a náboženskými spoločnosťami. Úgyhogy a Szentszékkel kötött megállapodás, illetve a fönnmaradó 16-tal kötött megállapodás sa týkajú len prostredia registrovaných cirkví. Ezek valójában csak a regisztrált egyházi közösségekre érvényesek. A moslimské spoločenstvo je u nás etablované ako iné právnické formy alebo iné právnické osoby. Hogy a muszlim közösség úgy van jelen Szlovákiában, mint más jogi formájú közösség. Čiže požívajú všetky práva a povinnosti, ktoré majú napríklad občianske združenia alebo určité ekonomické združenia alebo iné formy, ale sú odlíšené od práv a povinností, ktoré sú na registrovaných cirkví a náboženských spoločností. Tá registrácia je u nás na Ministerstve kultúry. Nálunk regisztrálni a egyházakat, illetve vallási közösségeket a kulturális minisztériumba kell. A muszlim közösség úgy van jelen, mint akármilyen más polgári közösség vagy társulás. Registračný systém slovenský je predmetom diskuzí. Maga a szlovák regisztrációs folyamat az a diszkuszió, beszélgetés tárgya. Tak na Slovensku, ako aj v Bruseli.
Ugyanúgy Szlovákiában, mint Brüsszelben. Máme princíp, že musí byť 50 000 členov alebo sympatizantov určitého zoskupenia náboženského, aby toto mohlo podať registráciu a požiadať, aby dostalo postavenie cirkvi alebo náboženskej spoločnosti. 50 000 tagot kell számolni a közösségnek ahhoz, hogy a kulturális minisztériumhoz forduljon, hogy bejegyezzék őket, mint egyház vagy vallási közösség. Čo je samozrejme veľmi veľa a moslimské spoločenstvo alebo aj iné niektoré subjekty to nesplňajú. Ez az szám, az 50 000-es szám, ez sok, és a moszlim közösség, meg bármelyik más vallási közösség ezt nem tudja teljesíteni. Samozrejme to neznamená, že všetky práva občanov, obyvateľov Slovenska, skupín obyvateľov, alebo aj právnických osôb, kde sa združujú, alebo aj všetky práva, ktoré sa týkajú ľudských práv, by neboli naplnené. De ez nem azt jelenti, hogy az összes állampolgára vonatkozó, vagy Szlovákia területén élő, vagy Szlovákia területén közösséget alkotó emberek számára ezt nem teljesítenék, ezeket a kötelességeket és jogokat. Registračný systém je prepojený s financovaním cirkvi a náboženských spoločností. Maga a regisztrációs folyamat az összefügg az egyházak és vallási közösségek finanszírozásával. 3 z registrovaných cirkví a náboženských spoločností z vlastnej vôle nepríjma štátne dotácie. 3 egyház, illetve regisztrált vallási közösség saját döntés alapján nem fogad el az államtól semmilyen pénzügyi segítséget. Ostatné príjmajú, ale základ je ten, že nárok na to majú len registrované subjekty. A többiek elfogadják, de az a kiinduló pont, hogy csak a regisztráltaknak számára jár ez a pénzügyi támogatás. Zdá sa mi, že okrem toho táto otázka obsahuje určité posúdenie situácie iných subjektov, keď jeden z náboženských subjektov, ktorý teda nie je registrovaný, ale to je otázka registrácie, hodnotí finančnú situáciu alebo financovanie iných subjektov. No, once more. Keď chcem povedať, že táto otázka je položená tak, že určitý subjekt hodnotí financovanie, ktoré je vecou štátu, rozhodnutia štátu, voči inému subjektu, ktorý je registrovanou cirkvou. Úgy tűnik nekem, hogy ez a kérdés azt is tartalmazza, hogy egy olyan közösség, amelyik nincs az állammal kapcsolatban, értékeli az állam és az általa regisztrált egyházi és vallási közösség kapcsolatát. Ak má štát takú koncepciu, že financuje len registrované subjekty, hogyha az állam azt a döntést hozza meg, hogy ő csak a regisztrált egyházakat, vallási közösségeket támogatja, tak koná správne podľa zákona, akkor valójában a törvény szerint jár el, a nakoniec aj medzinárodných zmluv, és végső soron a nemzetközi szerződések alapján is. Ale otázka, či táto celá koncepcia, celý tento registračný systém je nastavený správne, hogyha azt a kérdést tesszük föl, hogy ez az regisztrációs folyamat, meg az egész rendszer megfelelően van-e fölépítve, je pomerne často diskutovaná. Hogy ez nagyon sokszor beszélgetés tárgya. Bola aj predmetom rokovania Ústavného súdu. Valójában az Alkotmánybíróság elé is került ez a kérdés. Tam nenastala nejaká zmena. Az Alkotmánybíróság döntése alapján változás állt be. Rôzne politické strany majú názor, že by sa malo skončiť dotačné financovanie cirkvi a náboženských spoločností zo strany štátu. Vannak olyan politikai pártok és közösségek, amelyek azt szeretnék, hogy befejeződjön ez az állam által nyújtott anyagi segítség az egyházak és vallási közösségek irányába. A často dostávam otázku, či práve zmluvy, ktoré doposiaľ boli uzavreté so Svetou stolicou alebo s ďalšími cirkvami tomu nebránia, tzv. Finančnej odluke.
És valójában nagyon gyakran kapom meg azt a kérdést, hogy a szentszékkel kötött megállapodás, illetve a más egyházakkal és vallási közösségekkel kötött megállapodás nem akadályozzák-e azt, hogy az állam és az egyház szétváljon? Tam je jednoznačná odpoveď, že nebránia. Határozott véleményem van, illetve az álláspont az, hogy nem akadályozzák azt, hogy az egyház és az állam szétváljon. Sú tam len, v zmluvách sú len niektoré princípy, ktoré sa týkajú financovania konkrétnych záležitostí. A szerződésekben valójában csak olyan alapvetések vannak, amelyek konkrét esetekre vonatkoznak. Napríklad financovania národných kultúrnych pamiatok. Például az, hogy az állam anyagilag támogatja a nemzeti műemlékeket. Sú to presne 3 oblasti, ktoré sú upravené tej zmluve, ale myslím, že tie sa nenamietajú. Hogy valójában 3 ilyen terület van, amelyre rendelkezik a szerződés, de hogy ezt valójában nem is kérdőjelezik meg ezeket. Základná zmluva predpokladá uzavretie 4 ďalších zmluv. Az alapszerződés feltételezi, hogy még következő 4 szerződést fog kötni. Videli ste, že 2 boli uzavreté z toho? Abból 2 már megköttetett. A zmluva o svedomí a zmluva o financovaní neboli doposiaľ uzavreté. A lelkiismeretről és a pénzügyi támogatásról szóló szerződés mind a mai napig nem jött létre. A financovanie bolo vyriešené plošným zákonom, štátnym zákonom o financovaní cirkvi a náboženských spoločností. A pénzügyi támogatás valójában egy belső állami törvény szabályozás alapján történik. Z roku 2019. 2019-ben fogadták el ezt a törvényt, ktorý zachoval dotačný systém štátu. Amely valójában fenntartja és megerősíti az állami támogatást. Neviem, či je to vyčerpávajúce, ale... Nem tudom, hogy valójában mindenre válaszoltam-e. Köszönöm szépen, ha szólhatok 2 szót. El kell hangozni annak, hogy mi Magyarországon hálásak vagyunk azért, ahogy a szlovák barátaink a lelkiismeret szabadságáért harcolnak. És ennek a harcnak az egyik hőse a Schmidt professzor. A lelkiismeret szabadsága nem olyan, mint a pénz, ami ott, hogyha valaki megkap, akkor azt nem más kapta meg. Ha valakinek a szabadságát elismerem, az nem vesz el senkitől semmit. Az a megállapodás tervezet, ami a Szentszék és Szlovákia között létrejött, az egy egyedülálló dokumentum. És minden a Szentszékkel kötött megállapodás egyszerre jogi és egyszerre teológiai dokumentum. Ilyen megállapodás tervezet szintjén sem jött létre semmilyen más állammal. De lelkiismerete nem csak szlovákoknak van, hanem mindenkinek. És ebben a dokumentumban látjuk azt, hogy a Szentszék ma mit gondol, vagy 20 évvel ezelőtt mit gondolt jogi értelemben arról, hogy milyen szabadságra van szüksége, milyen jogi garanciákra van szüksége egy a hitét komolyan vevő katolikus hívőnek. Most nem csak Szlovákia és a Szentszék ügye, hanem mindannyiunké. És öröm volt hallani, hogy hát egy ajtó becsukódott, de egy ablakot megpróbálnak kinyitni. Nem tudom, hogy ez a mondás ez működik-e szlovákul. Hát az a kudarc, ami a szerződéssel, tervezettel történt, annak ellenére a kezünkben van egy szöveg, ami mindannyiunk számára érdekes, és jó volt hallani, hogy Schmidt professzor és mások nem adták föl, hanem keresik a garanciák megteremtésének az új lehetőségeit. Ďakujem pekne. Nagyon szépen köszönöm. Nevzdáme to po týchto slovách pána profesora, ktorého považujem za naozaj asi najlepšieho národného odborníka na zmluvy so Svetou stolicou a konkordáty. Főleg ezek után, a szavak után, amelyeket a tanár úrtól. A nielen maďarského, ale európskeho. Aki kiváló szakértője nem csak Magyarországon, hanem európai a konkordátumoknak. A preto prosím o také povzbudenie, aby sme v tom na Slovensku, ale povedzme aj v nejakej spolupráci ďalej pokračovali. És nagyon kérem és köszönöm a lelkesítést, hogy ebben a munkában, illetve az együttműködésben haladjunk tovább. Professor, thank you very much for your thought-provoking lecture. 2 questions come up. The first question having to do with military conscription and your conscience. That's question number 1.
And the question number 2 I would like to pose is the limits of the seal of confession. You mentioned acts that took place in the past and things that might happen in the future. Would a priest be compromised if anyone would come up with a thing that he might do in the future? Köszönöm. Ďakujem. Köszönöm szépen. Narazili ste na samozrejme veľmi zaujímavé otázky. Hogy nagyon érdekes kérdéseket kaptam. Najprv k tej druhej. Először a másodikhoz. Nie som si istý, nakoľko absolútna ochrana spovedného tajomstva. Nem vagyok biztos abban, hogy a gyónási titok abszolút védelme. I keď je uzákonená a môže dávať pokoj človeku, ktorý zabezpečuje spoveď. Annak ellenére, hogy törvényi rangra van emelve, vagy törvényesítve van, és biztosíthat valami fajta nyugalmat a gyóntató számára. Funguje v praxi alebo v živote, hogy a gyakorlatban, az életben, z toho dôvodu, že predstavme si situáciu, že abból a szempontból, hogy képzeljük el azt a szituációt, niekto sa chystá spáchať trestný čin. Hogy valaki bűncselekményt készül, vagy tervez. Vraždy alebo iného. Gyilkosságot például, vagy valami más. Tak neviem si dobre predstaviť, nem tudom pontosan elképzelni, pokiaľ je psychicky zdravý človek, hogyha psychikailag egészséges az ember, a pokiaľ naozaj mieni urobiť to, o čom by hovoril tomu kňazovi, és tényleg végre akarja hajtani azt, amit megoszt a pappal, že by mu to vopred povedal. Hogy ezt előre megmondaná neki. Pretože tým by sám sebe prekazil to, čo chce urobiť. Mert valójában önmagát akadályozná abban, amit tervez megtenni. Pýtal som sa, pokiaľ to bolo možné, kňazom, teda katolíckej cirkvi. Amennyire lehetséges volt, feltettem ezt a kérdést a katolikus egyház papjainak. Na podobných prednáškach. Hasonló előadásokon. Či by takáto situácia mohla prísť do úvahy, alebo či sa s ňou stretli. Hogy ilyen lehetőség számba vehető, vagy már találkoztak esetleg vele? Zatiaľ som sa stretol s negatívnou odpoveďou. Hogy eddig mindig negatív választ kapott a kérdésére. Ide o to, že trestný zákon, trestný poriadok, civilný súdny poriadok, všetky tieto naše zákony arról van szó, hogy a büntetőjog és a polgárjog is reflektujú text základnej zmluvy aj so Svetou stolicou, aj s inými cirkvami. Hogy valójában reflektálnak az alapszerződésekre, így a Szentszékkel kötött szerződésre is. Ten text znie, že spovedné tajomstvo je nedotknutelné. A szöveg úgy szól, hogy a gyónási titok sérthetetlen. Štát prijal takúto interpretáciu toho textu. Az állam elfogadta a szövegnek ezt a megfogalmazását. Čím zaujal jednoznačné stanovisko k spovednému tajomstvu. Így valójában egyértelmű álláspontot foglalt el a gyónási titokkal kapcsolatban. A pokiaľ viem, do dnešného dňa ani súdnou cestou nebolo spochybnené. Amennyire én tudom, mind a mai napig még bírósági úton, peres úton sem volt ez a jog megkérdőjelezve. Ale musím tiež povedať, že azt is hozzá kell tennem, námietku voči tomu neprekazeniu trestného činu pri spovednom tajomstve, hogy a bűncselekmény megakadályozása gyónási titkon belül z týchto praktických dôvodov neprednášajú ani politické strany, ktoré sú proti základnej zmluve. Hogy valahogyan ezt még azok a politikai pártok, közösségek se tematizálják, akik ellenzik az alapszerződést. A pri zverenom tajomstve zase nie je chránená tá osoba, ktorej bolo zverené tajomstvo. Absolútne teda neplatí, teda je trestné neprekazenie trestného činu. Hogyha csak rábízott titokról van szó, akkor a bűncselekmény megakadályozása
továbbra is bűncselekmény. A preto snáď to tiež nie je v centre pozornosti. Ezért lehet, hogy ezért is ez se kerül valójában a figyelem középpontjába. Sledujeme vývoj aj v iných krajinách. Veľmi zaujímavý bol v Českej republike. A többi államban is figyeljük valójában az eseményeket. Kiemelném a Csehországban. A ja len naznačím, že tam skutočne boli živé rokovania medzi Svetou stolicou a Českou republikou. Hogy ott nagyon komoly tárgyalások folytak a Szentszék és Cseh köztársaság között. Ale v texte zmluvy s Českou republikou sa tieto veci neriešia takýmto spôsobom. De a Csehországgal kötött megállapodásban a szövegben nem ilyen módon határozzák meg ezt a tényállást. Mohli by ste mi len jednou vetou zopakovať prvú otázku, aby som odpovedal? Som sa príliš zabral do tej druhej. Please repeat your first question. In English, okay. I gave all my forces to the second answer, so. My first, well, the one question was the sacrament as such. Thank you so much. The other being freedom of conscience and military conscription. If someone doesn't feel like joining the armed forces, and left and right, there are a few people who feel their conscience causes them to choose another path. How would conscience come in as to military conscription? Thank you. Okay. Sorry, do you mean... Okay. Tehát a besorozásról kérdezte az atya a professzor urat, azzal kapcsolatban, hogyha a személyes lelkiismerete szerint nem szeretne besorozva lenni, akkor mi az államnak ilyen szempontból a meglátása? I perceived it so that the question is concentrated to compulsory military service, yes? Okay. Povinná vojenská služba na Slovensku nie je. Valójában Szlovákiában nem kötelező a katonai szolgálat. Keby však bola, alebo keby sa situácia zmenila, tak výhrady vo svedomí by sa jej týkali. Hogyha kötelező lenne, vagy kötelezővé válna, akkor a lelkiismereti okokra való hivatkozás esete fennállna. Myslím, že toto by potvrdzovali aj rozhodnutia súdu v Štrasburgu. Hogy valójában emellett kiállt, és a Strasburgi bíróságnak a döntései is kiálltak mellette. Takže by to bolo na základe ústavného aj medzinárodnoprávneho rozmeru. Bolo by možné uplatniť výhrady vo svedomí. Úgyhogy a alkotmányos és a nemzetközi jog szempontjából is alkalmazható lenne ez a jog. Ale ešte raz opakujem, hovorím len fiktívne, lebo u nás nie je povinná vojenská služba. Újra megerősítem, hogy csak képzeletbeli kérdésről van szó, mert Szlovákiában nem kötelező a katonai szolgálat.